Ahogy! Üdvözöllek a Sevatos Krokinol csatornán, ahol bemutatom, mennyire szenzációs játék a Krokinol, és felesleges rohanni, mert minden pöckölés számít. Ebben a videóban, mint látjátok, Krokinol táblák lesznek körül, mert olyan szerencsés vagyok, hogy több táblám is van, ráadásul több gyártótól. Ez a videó ezekről a táblákról fog szólni, ezeket fogom összehasonlítani alapvetően játékos és versenyzői szempontból. Semmilyen ellentétezésben, anyagi haszonban nem részesülök ezzel az összehasonlító videóval, és hogy bemutatom ezeket a remek táblákat. Egyszerűen csak népszerűsíteni szeretném ugye a játékot, és beszeretném mutatni, hogy ha valaki vásárolni szeretne, akkor milyen lehetőségei vannak, milyen táblákat tud vásárolni. Akkor térjünk is a tárgyra, amit előttem láttok, az egy Tracy board Kanadából. Ez a legfrissebb tábláim egyike, a Rimmer Manufactura, jó oldalról, és a legelső táblán pedig a saját dizájnnal, a Philadelphia Flyers majdnem tökéletes logójával, az pedig a Woodestic táblája. Leszeretném szögezni már az elején, hogy játékélmény szempontjából mindegy, hogy melyik táblát veszed, vagy tudsz rajta játszani, mindegyik tábla játék szempontjából, játékos élmény szempontjából ugyanolyan jó, mindegyiken tud érvényesülni a Krokinolnak a szenzációs dinamikája, interaktivitása és taktikai játékélménye. A Krokinol a világ legjobb ügyességi játéka. Az ütközők, a táblának a mérete, az, hogy hogyan helyezkedik a lyuk, hogyan vannak kialakítva a zónák, ezek mind ugyanolyanok az összes táblán, gyönyörűen szépen faanyagokból megmunkált, kézzel készített táblákról beszélünk. Másodszor pedig, amit leginkább szeretnék mondani, hogy ebben az összehasonlítóban én az árakkal nem foglalkozom. Látjátok a leírásban a gyártóknak a linkjeit, a webshopjaikban hogyan lehet hozzájutni ezekhez a táblákhoz. Alapvetően a Krokinol drága jelentős anyagi befektetéssel jár. Én ilyen szempontból szerencsés vagyok. Meg tudtam engedni magamnak, hogy több táblát is tudjak venni. Nem mindenki van így, de én ebben a videóban az ár szempontot teljesen figyelmen kívül hagyom videó során. A gyártókról és a falmazásról még annyit, bár ez sem annyira összehasonlítható. Ugye én először 2020 tavaszán rendeltem a Woodestic táblát, ott egy bő hónap után postázták ezt ki egy kartondobozban. Ugye tavaly nyáron, miután visszajöttünk Kanadából, egyből megrendeltem egy Tracy boardot, és ez Kanadából 2 héten belül már itt is volt, egy nagyon stram, kartonos és hungarocelles dobozban, nagyon gyorsan itt volt, nyilván magyar áfát kellett fizetni rá, és egy jelentős a tábla árának több mint felét kitevő szállítási költsége. A Rimmer táblák esetén pedig júliusban rendeltem egy nagyon mennyiséget, 10 darabot, és én december végén jutottam hozzá ehhez a 10 táblához. A dizájn szempontjából amúgy mind a Rimmer, mind a Tracy board esetében alapvetően praktikus, natur táblákból, versenytáblából értékesítenek. A Woodestic esetében lehet ugye ilyen custom designos táblát is kérni jelentős felárral. De tudomásom szerint Jeremy Tracy is csinált már egyedi dizájnú táblát, de alapvetően a webshopokban, amik hozzáférhetőek, amik elérhetőek, leginkább a natur, fa hatású és felületű táblákat árulják. Amikben a táblák fizikailag is különböznek, tehát a dizájntól eltekintve, praktikussági szempontból talán annyi, hogy míg a Woodestic tábla a legkönnyebb és a Tracy tábla a legnehezebb, a Rimmer tábla például a 2 között helyezkedik így tömeg szempontjából, nem tudom, talán 7, 9 és 11 kg. A táblák kialakítása kapcsán a Tracy táblák 3 ilyen tapadókoronggal, vagy ilyen gumis talppal rendelkeznek a hátsó részükön, tehát nem tudnak billegni, egy relatíven nem annyira sík asztalfelületen is. A Rimmer tábla, amivel én rendelkezem, annak is a hátulján van ilyen dörzs anyag, ilyen flottír anyag, 3 helyen, az is ugye ezt segíti, hogy ne csúszson. A Woodestic tábla pedig nem tartalmaz ilyen csúszásgátlót, annak teljesen sík az asztalfelülete. Kialakításukban
a felület, tehát a csúszó felület, amin ugye játsszuk a játékot, a korongokat pöcköljük, a csúszó felület kiképzése alapvetően nagyon hasonló, annyi különbséggel, hogy míg a Rimar és a Tracy táblának egy ilyen matt fényezése van, addig a Woodestick táblának egy ilyen tükröződő, tehát egy napos vagy ilyen világos időben előfordulhat, hogy tükröződik a felület, ez bizonyos esetben akár zavaró is lehet. Engem például kimondottan nem szokott annyira zavarni. Élmény szempontjából a felület az nem ugyanannyira csúszós. A leggyorsabb, vagy a legjobban csúszós tábla ezek közül alapvetően a Woodestick táblája. Ezt nagyon-nagyon megközelíti a Rimar tábla, ami nekem van, a versenytáblák, amúgy azt hiszem ennél csúszósabbak, és a versenytáblák ilyen csúszósak, de amit tudni kell a magyar táblákról, hogy azok felületi kiképzéséből adódóan nagyon gyors, nagyon csúszós táblák. Míg a Tracy board, bár kanadai viszonylatban a múltat tekintve én úgy tudom, hogy régebben sokkal lassabb táblák voltak, tehát a Tracy board felületi kezeléséből adódóan fokkal lassabb tábla, nem csúszik annyira tovább a koron, mint ahogy én megszoktam, ezt például az előző éves során még nem volt Tracy boardom. Természetesen kellő wax vagy csúszópor használatával lehet ezen változtatni, de igazából ezt is meg lehet szokni. Nem egy lassú tábla, de nem csúszik olyan könnyen rajta a koron, mint például a magyar táblákon. Amiben különböznek még a táblák valamelyest, az ütközők és a lyuk esetében gondolhatnánk, hogy ezek standard dolgok, valóban az elhelyezkedésük standard, fix a pozíciójuk, a luk mélységét tekintve van különbség a táblák között, míg mindegyik táblának, a lyukának a mélysége az 0,7 cm. A Woodestick tábla esetében azonban csak a tábla közepén, ott látjátok ezt a forgó ikont, addig tart ugye ez a 0,7 cm-es mélység, és a körül pedig mélyebb maga a lyuk. Ez azt eredményezi igazából, hogy kevésbé pattan ki belőle, mert jobban elfekszik abban a lyukban. Hogy is mondjam, játékelés szempontjából ez egy könnyebben 20-ast szerezhető, 20-as pöckölhető tábla, a többihez képest. Ütközőkben jelentős különbségek vannak, nem csak színükben, hanem típusukban is. Kezdjük talán a Tracy boarddal, itt elég széles, ezek a legszélesebb és rugalmas, vastag gumival borított ütközők. Ez azt eredményezi, hogy sokkal nehezebb az ütközők között utat találni a korongban, mivel kevesebb a hely, mivel a legszélesebbek az ütközők, viszont az ütközőkről nagyon szépen elpattog a korong. A Rimar táblák esetében, a Rimar táblák eseténél egy kicsit keskenyebb az ütköző, itt is nagyon jó gumiborításuk van, itt is igen jól elpattog. Talán nem annyira jó pattog, mint a Tracy esetében, de itt is nagyon jó pattog, tud össze-vissza pattogni a korong. A Woodestick táblák esetében alapvetően falütközőkkel árulják, és aztán lehet rájuk ilyen gumiírozott foglalatot venni. Igazából a gumiírozott foglalat nélkül jobban pattognak a sima falütközők, és akkor azok viszont a leges-leges legkeskenyebbek, tehát ha mondtam, hogy a lyuk szempontjából ez egy 20-as barát tábla, akkor az ütközők kapcsán is azt tudom mondani, hogy ezen úgymond sokkal könnyebb játszani, mert sokkal keskenyebbek az ütközők. Akkor is keskenyebbek, hogyha az ütköző foglalat, ez a gumi rá van rakva. A gumis foglalattal már közelíti a szélesség a többi táblának az ütközőnek a szélességét, arról viszont kevésbé pattan el a korong, jobban meg tudja fogni, kevésbé dinamikus a központban, középső zónában a korongok ide-oda pattadása. Összességében tehát azt mondanám, hogy a Woodestick táblákon lehet kezdőként sikeresebbnek lenni, mivel a lyuk kiképzés olyan, hogy könnyebben elfekszik benne a korong, illetve az ütközői keskenyebbek, ezért több a játéktér, kevésbé lehet hibázni, viszont kevésbé is dinamikus. Ha viszont téged az érdekel, hogy milyen egy versenyközelebbi élmény, akkor alapvetően Magyarországon ugye versenyeket Rimar táblákon rendeznek leginkább, külföldön pedig tengerúton természetesen a Tracy boardon, illetve UK-ban, Nagy-Britanniában is alapvetően Tracy board a legnépszerűbb és a leginkább használt versenytábla. Volt szerencsém játszani Skóciában,
ahol sokan hoztak táblákat, a legtöbbjük az Tracy volt pár rimártába is, amúgy és még egy Budasztik táblával is találkoztam, de alapvetően versenysztenderdebb táblák, azok inkább a Tracy, illetve Magyarországon a rimár. De mint említettem, mindegy, hogy milyen táblához tudsz hozzájutni, illetve milyen ismerősnek, milyen barátnak a táblán tudsz játszani, a játékélmény alapvetően ugyanolyan jó lesz. Úgyhogy összességében ütközőkről, lyukról, felületről, tábla kiképzéséről és a tömegével kapcsolatosan ezeket szerettem volna elmondani. Köszi szépen a figyelmet, sziasztok!